ki. Tele a Putton címmel követeltek béremelést a közszolgák a József Nádor téren. Tele a Putton címmel demonstráltak a József Nádor téren a közszolgák. Azért tüntettek, mert évek óta nem kaptak béremelést. Többen stílszerűen Mikulás ruhában voltak, és Mikulás csomagokat vittek a kormánynak, amelyekre ráírták, mivel van problémájuk. Átfogó, legalább 30%-os... Rendhagyó Mikulás ünnepséget szervezett az MKKS a József Nádor térre. Tele van a Puttonjunk címmel tüntetésre hívták a közalkalmazottakat, köztisztviselőket és a közszolgálatban dolgozókat. Akarjuk, hogy a közszolgák végleg biorobotokká váljanak? Minden felszólaló egy-egy Mikulás csomagot hozott a kormánynak. Stressz és közöny, elveszett kafetéria, sereghajtó Magyarország. Ilyen és ehhez hasonló ajándékokat küldtek a politikusoknak. A szervezők elsősorban a közszolgálati dolgozók bérének rendezését akarják elérni. Nem túlzó az 5%-os minimálbérkövetelésünk. Ezért jogos az igényünk, hogy egy többéves megállapodással számoljuk fel a közszolgálatban is meglévő dolgozói szegénységet. A bruttó kereset egy pályakezdő minimum 122 000 forint. Ebből hazavisznek nettóban 82-83 000 forintot a kollégák. Hosszú távon 30%-os béremelést szeretnének minden közszolgálati területen. A felszólalók kiszámítható életpályát, a kafetéria rendszer helyreállítását követelték. Azonnal szüntesse be a törvénytelen túlóráztatást. A túlórákat fizessék ki, vagy járjon helyette szabadidő. Nagyon sokan féltik az állásukat, itt a többsége állami alkalmazott, féltik az állásukat. Boros Péterné, az MKKS főtitkára az általános bizalomvesztés csomagját adta a kormánynak. Azzal fenyegették meg őket, hogy aki szombaton elmegy tüntetni, annak lehet, hogy hétfőn már nem kell jönni dolgozni. A főtitkár elmondta, olyan országot szeretnének, ahol az alkalmazottnak nem kell tartania a főnökétől, és a munkavállalónak nem kell félnie a jövőtől.